Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt államtitkár úr, a NATO tagállamok bővítésének magyar vétóját szorgalmazza a Mi Hazánk mozgalom, mert a világháború felé tett újabb lépés, provokáció volna a katonai szövetség bővítése Oroszország határán, míg a semleges zóna nemzetközi érdek. Egyetérte a kormány ezzel, s támogatják-e a Magyar Országgyűlés által alkalmazható vétót? A NATO tagok közül rajtunk kívül már csak Törökország nem ratifikálta a bővítést, de lényegében Ankara is kiegyezett, így most rajtunk a világ szeme. Nincs bajunk Finnországgal és Svédországgal, de az ő érdekük is, hogy ne szélesítsük a háborús konfliktust a NATO-hoz való csatlakozásuk alig most. Európa békéje és a törékeny egyensúly akkor biztosított, ha a NATO és Oroszország nem vagy csak alig határos egymással, mert van egy katonailag semleges, vagy úgynevezett pufferzóna. Eddig északon Finnország és Svédország töltötte be ezt a szerepet, Közép-Kelet-Európában pedig Ukrajna. Az elmúlt fél évben láthattuk, hogy ennek a pufferzónának a megszüntetésére, azaz Ukrajna globalizálására, nyugati szövetségbe való integrálására irányuló kísérletet automatikusan a másik fél durva reakciója követi. Ezért elengedhetetlenül fontos, hogy ebben a helyzetben a konfliktus világháborúvá szélesedésének elkerülése érdekében katonailag semleges legyen Oroszország szomszédsága, tehát Finnország, Svédország, sőt Ukrajna és délebre a többi volt szovjet tagköztársaság is. Magyarországnak felelőssége van abban, hogy függetlenség helyett sajnos idegen katonai felvonulási területté vált hazánk. Fegyverszállítmányok mehetnek át rajtunk Románián és Szlovákián keresztül Ukrajnába. A Magyar Honvédség parancsnoka júliusban titokban meg is látogatta az ukrán vezérkart. Erről csak utólag ukrán híradásból értesültünk. Az ottani fegyveres erők vezetője úgy nyilatkozott, hogy elégedett Ukrajna és Magyarország katonai együttműködési szintjével. Vajon mit tudhat még ő, amit a kormányunk nem köt az orrunkra? Azóta minden esetre sajnos a balti légteret is magyar Gripenek biztosítják, és már konfliktusba is kerültek orosz vadászgépekkel. A Mi Hazánk mozgalom szerint itt az ideje, hogy a NATO bővítés vétójával Magyarország végre fellépjen a háború kiszélesítése ellen. A döntés hivatalosan a Magyar Országgyűlés kezében van, de nyilvánvalóan meghatározó lesz a kormánypárti képviselők számára a kormány álláspontja, hiszen 2010 óta minden interpellációra adott minisztérium mi választ elfogadtak a mamelukok. Szerintük mindig minden miniszterüknek igaza van, míg 2010 előtt egyébként minden ciklusban volt olyan interpelláció, melynek válaszát az országgyűlés nem fogadta el, csak azóta utasítanak el csípőből minden jogos kritikát is. Hát ennyit a nemzeti együttműködés rendszeréről, de mi lesz a NATO keleti bővítésével, a világháború felé tett újabb lépéssel, azt támogatja, vagy a békepárti vétót, államtitkár úr? Várom érdemi válaszát. Köszönöm, tisztelt országgyűlés, megadom a szót Menczer Tamás államtitkárnak. Parancsolj! Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt ház, tisztelt képviselő úr. Hogyha ön a felszólásában a békét forszírozza és a béke fontosságát hangsúlyozza, valamint a világháború elkerülésének fontosságát, a konfliktus további eszkaládásának elkerülését és ennek fontosságát, akkor ebben teljes mértékben egyetértünk. Ha van kormány, amely a béke pártján áll, hogyha van kormány, amely érdekelt a békében, amely kezdettől a békét és annak fontosságát hangsúlyozza, akkor az a magyar kormány, és akkor az Magyarország. Mi a háborús ország szomszédságában vagyunk, már 1 millió, tehát 1,5 millió inkább az a szám, ahány menekült érkezett hozzánk. Pontosan tudjuk és látjuk, érezzük a háború súlyát, és éppen ezért vagyunk, minek utána nagyon közel is vagyunk a háborús konfliktushoz, érdekeltek a békében. Ezért a magyar kormány álláspontja kezdettől az, hogy egyrészt nekünk ebből ki kell maradnunk, ezért van az, hogy mi nem küldünk katonákat, nem küldünk fegyvereket, és nem engedjük azt, hogy fegyverszállítmányok haladjanak át a magyar-ukrán határon. Hogyha ön háború párti állásponttól tart, akkor ezt nem a kormánynál kell keresnie, hanem a magyar baloldalnál, ahol is, hát ha most itt elkezdenék idézni, akkor elmenne az összes idő ezzel, de a miniszterelnök jelöltől kezdve, Márki-Zay Pétertől kezdve, Tordai Bencén keresztül, Fekete Győr Andrással bezárólag,
számos politikus szorgalmazta a fegyverszállítást, illetőleg azt mondták, hogy lenne olyan helyzet, amikor ők Magyarországot belevinnék a háborúba. Erről is döntöttek a magyar emberek az áprilisi választáson, és világosan a béke mellett foglaltak állást. Ön a NATO-t is említette, tisztelt képviselő úr, itt hadd hívjam fel arra a figyelmét, hogy a magyar álláspont a NATO álláspontjával a tekintetben teljesen egybeesik, hogy a NATO is világosan kifejezte, hogy mint szövetség nem küld fegyvereket ebbe a konfliktusba, és mint szövetség nem küld katonákat sem ebbe a konfliktusba, pontosan azért, amit egyébként ön is említett, és amire azt gondolom, joggal és helyesen hívta fel a figyelmet, és amivel én is egyetértek, a NATO és Oroszország közötti direkt konfliktus, mégiscsak egy hatalmas országról és egy atomhatalomról van szó, az egyet jelentene a harmadik világháborúval, ezért a NATO és Oroszország összecsapását és konfliktusát mindenképpen el kell kerülnünk. A békét kell forszíroznunk. Nem olyan régen, talán 2 héttel ezelőtt volt az ENSZ közgyűlése, ahol számos, a világ számos politikusa ott volt, olyanok is, akik egymásra egyébként nem ápolnak túlzottan jó viszonyt. Szijjártó külügyminiszter úr végig azt mondta, hogy ezt a közgyűlést is a béke megteremtésére, illetőleg a folyamatok béke felé történő elmozdítására kell felhasználni. Sajnálattal láttuk, és utólag már őszintén beszélni kell róla, hogy ez nem történt meg. És a magyar külügyminiszter volt az egyetlen, aki Szergej Lavrov orosz külügyminiszterrel, pontosabban az egyetlen uniós külügyminiszter, aki Szergej Lavrov orosz külügyminiszterrel is tárgyalt, hiába kritizálták őt ezért, és hiába mondtak ránk kígyót békát emiatt. A magyar álláspont világos, béke tárgyalás nélkül nem születik, soha nem született a történelem során, ezért tárgyalni kell. És egyébként azok, akik ezért bennünket kritizálnak, azok nem árt, hogyha akár a német kancellárt, akár a francia elnököt is, illetve a munkáikat figyelembe veszik, hiszen ők is tárgyalnak az orosz elnökkel. A NATO tagságra vonatkozóan önnek igaza van, erről a parlament fog dönteni, az országgyűlés határoz, ezt a kormány tiszteletben tartja. Mi azt mondtuk kezdet, hogy a török szempontokat figyelembe kell venni ezzel kapcsolatban, és még talán a balti légtérvédelemre vonatkozóan kérem, hogy ezt ne kritizálja, ott a magyar katonák hosszú ideje, 15-ben, 19-ben és most is elismerésre, nemzetközi elismerésre tesznek szert, illetve vívják ki maguknak, hiszen ott nagyszerű munkát végeznek. Köszönöm a megfelelőt. Köszönöm államtitkár úr válaszát, tisztelt országgyűlés. Megkérdezem, képviselőt elfogadja az államtitkári választ. Köszönöm a szót, elnök úr. Már el is fogadhatnám a választ, hogyha nem egy ilyen mellébeszélésbe torkollott volna. Sajnos azzal is kezdődött, és abban biztos, hogy legalább a válasz végén kimondja azt, hogy ez az időhúzás, amit önök folytatnak, ez azért valamennyire mégiscsak a béke irányába tereli Magyarországot, de nem látok egyértelmű garanciát arra, hogy megmerik lépni azt a vétót, amit viszont úgy tűnik, hogy most már csak Magyarország tehet meg. Sajnos hiába adtam le ezt az interpellációt előzetesen írásban, ahogy ezt kérték. Hiába volt a címe is az, hogy hajlandó-e a kormány a NATO bővítés magyar vétójára a világháború elkerülése érdekében. Nem adott választ arra sem, hogy ön személy szerint, miniszter úr személy szerint, miniszterelnök úr személy szerint támogatja ezt, akár képviselőként támogatják ezt, akár kormánytagként támogatják ezt, milyen útmutatást adnak kormányként a magyar országgyűlésnek. Nem tudjuk tehát, hogy a vétó támogatják-e. A Mi Hazánk mozgalom viszont mindenképpen szorgalmazza azt, hogy a világháború elkerülése érdekében Magyarország, ha kell, akkor utolsó NATO tagként, de ilyen a vétó lehetőségével. Ez lesz az igazi békepártiság, és ez lesz az önök békepártiságának az igazi fokmérője. Köszönöm.